Hoppá! All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Várjam, át van alakulva a cucc. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Igen, ez már volt. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's És office. fölmegyünk. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. És na itt jön majd az érdekesség, ami engem érdekel. Here's the door, just go. Baszki! Ne! Engedd ki! Engedd ki! Bazzeg! Basszus! Várj, hogyha nyomok egy begin the game-egem. Igen, csak itt most lehet, hogy reszetelte a teljes menüt, nem baj. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Az a lényeg, hogy be kell menni a főnök szobájába, aztán ki. Na várjátok, volt egy csomó írás, amit én nem olvastam, elnézést kérek. Igen, az már volt. Nem vagy vele egyedül már, mint hogy én vagyok a Soulszoba. Nemrég megvettem az Elden Ringet első Soulsként, hogy akkor én most nagyon, de inkább magára hagytam gondolkozni azon, milyen pimasz is volt velem. Hogy később visszanézek rá. De egyébként az Elden Ring az relatíve még a könnyebb fajta Souls-like, vagy Souls gémek közé tartozik, mert tényleg, hogyha valami nem megy, akkor mész másfele, aztán addig feltápolódsz és visszaérsz oda, ami az előzőleg nem ment. Ettől függetlenül a végén így is úgy is szopni fog az ember. Keblemre a Niós Williams, micsoda William az első rendes pálya végén a hajó gyomrában várja az örökké valóság végét, jaj. Na, jó étvágyat, Cikla, na, mindenki eszik, csak én nem. Na, azon a cél most, hogy bemegyünk a főnök irodájába, és azonnal kijövünk. Ezért próbáltam gyorsan kilépni onnan, de egy kicsikét elkéstem. Itt még ugye fölmegyünk. És most kérdés, hogy azzal, hogy én most reszeteltem, mennyire reszeteltem? Annyira, hogy már nyitja. Oké. Igen? Az nem... Várjál, be kéne csukódni a... Ez tök, hogy a fény ilyenkor eloltódik. Most hogy játszom ki, hallod? Ez az. És most nyílt ki az ajtó. Ez az. Jó, megvan. És vissza kell menni az irodába. Na, ez még nekem is újdonság, mert ezt nem csináltam. Ez vagy sose jutott eszembe, hogy ilyet csináljak. És a narrátor az teljes mértékben megnémult. Ilyen vissza itt előre. Egyébként még ott be... Nem, az zárva van, nem lehetne arra menni. És ott van szembe. Igen, csak az 427-es ajtó nincs nyitva, viszont a 428-as igen. Igen. Wow. Micsoda? Jelenleg messzire ment, a tábla figyelmezteti önt, hogy a narrátornak és Stanleynek is jelen kell lenni, hogy You are now leaving. Szép vörös. Erre lehet menni? Nope. Lift? Nem, nincs lift. Akkor lépcsőház van. Tiszta Metal Gear. És itt be. Nope.
Megint egy lépcső. Míg ez ugyanaz, mint az előbb, csak közben itt bevezetődik ebbe az épületbe, akkor megint körbe. Egy magyar Németországban olasz kaját teszik a közel-keleti feltéttel. Aki amerikai üdítőt ivott volna, de a sofőr miatt török kólát kell inni. A török kólát? Mindjárt küldök Décén privátban képet róla, semmi extra ízre ugyanan. Dobhatod egyébként a gasztronómia csatornára is. Ezt a részt én még nem láttam ebbe a játékba. Lehet, hogy nem azt érő jutott eszembe, mondjuk az meg India, de na mindegy. Meddig kell még felmennem? 759. emelet. Tehát már nincsen sok hátra, az a baj, hogy világítás sincs. Meg jó, hogy beállítottam ugye ezért Escape pod launch nearby, igen, és itt tudok menekülni. Egy rohadt hosszú folyósó, amiből is semmit nem látok szerencsére én, igen. Ott a pod. Igen. Ezt nem értem teljesen befejezetnek ezt a védet, de minden megvolt a lunchpod. Kólából csak a sertés, így van. Nem, jó a másik is egyébként, ott is jók az ízesítettek. Na várjál, ez érdekes lesz. Ó, na ezt sem csináltam meg. 419-es számítógépet kell aktiválni, na várjatok. 419. Más a szöveg, ha jól emlékszem. De nem ezt mondta. Itt a 19-es számítógép. Micsoda? És indítás újra. Erre nem tudom, hogy kéne egyébként rájönni guide nélkül, de... Most ugyanezt a 23-ason. Stanley had never seen the office this brightly lit. Was it a sign of something? He hoped it was. He hoped very much that it was. És megint más a szöveg. Megvan. Most a... Micsoda? Még egyszer 23-as megoldott, majd nincs. Ó, akkor menni kell megint a boss office-hoz. Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Néha szoktam popsit is, de a coca jobban bejön. Egyébként ez érdekes, mert szerintem az ember lehet, hogy nem tudná megkülönböztetni, hogyha mondjuk csukott szemmel inne az egyiket, meg a másikat, hogy most melyik. Csak ugye az ember nem kerül olyan helyzetbe, hogy egyszer legyen ott mind a kettő, és megkóstolja egymás utána mind a kettőt, úgyhogy nem tudja, hogy melyik pohárban melyik van. Igen, és közvetlenül azt, ami a számítógép előtt van, tehát ezt. És akkor megint újraindítás, igaz? Már nincsen sok hátra. Na most akkor 434-est. Hol a 434-es? Megvan. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Csináltam egy kb. 15 másodperces videót a török kóláról, az is jó. Megmondta a 434-es, és jön az utolsó lépés. A saját számítógép. Igen. Ó, mennyekbe jutottunk.
Ki lehet kapcsolni a fényeket. Sok színes gomb. Így de jó. Ez a mennyország, aki szeret gombokat nyomogatni. Meg az OCD-seknek. Azt is? És azt is tudjuk. És egyébként a kórus azt mondja, push the button, push the button. És ha mennyiben minden tele van M&M-szekkel, ezek ekkora M&M-szek, akkor az nem a mennyország? A mennyben már nem tudsz meghízni. Gondolj bele, ehetsz M&M-szes hamburgert. 2 M&M's között egy harmadik, hát ez zseniális. Vissza nem tudom kapcsolni. Mi van, mindent lekapcsolok. Azt nem tudom, hogy kell egyébként. Azt nem írja. Na, leoltsuk mindet? Hát, ha történik valami? Nem tudom, mennyi időbe telne, de szerintem egy olyan jó 5 percbe belefájdulna. A koka már nagyon rég görög kezekben van. Hát de tudod, akkor is valahogy Amerikát szimbolizálja, és ő mindig arra fogják, hogy a övéké. Magyar csokoládék meg édességek is vannak, svájci, nem svájci. Szlovák, meg mit tudom én milyen kezekbe. Nem is emlékszem, a melyik csokoládéról volt szó, hogy magyarok kezdték el építeni? Termelni, aztán már rég külföldi kezekben van. De szerintem rengeteg ilyen példa lett. Mennyi van még? Várjál, már létezik az, hogy ez újra termelődik? Na most ezt megnézzük. Aha! Nem lehet megnyomni mindet! Ez az OCD-s pokla. Nem lehet mindent megnyomni, gyerekek, ez a pokol, ez nem a mennyország. Az átverés az élet. És megint megváltozott a bejárat. Igen, arra, amikor Stanley meghal az előző végigjátszásban, akkor megváltozik az iroda. Na, ezt én se ismertem még. Na most várjam, most jön egy olyan befejezés, amit szerintem megint nem ismertem. Igen, jó, tudom melyik jön. Fél kiló sem mendem. Holnap le kell menjek a dokihoz egy szem altatóért, mert elsőjén dolgozok, és szerencsétlen kutyák ugatásától enélkül nem tudnék aludni. Júj. Na. Igen, most meg van változva az iroda, és néha vannak ilyen papírok, ami nem tudom, hogy van-e értelme egyébként. Egyébként azt hiszem, ebben a játékban van egy olyan trófea, hogy ne játsz a játékkal 10 évig. Tehát 10 év differenciával kell játszanod. Ja, petárdák! Jaj, értem. Oké. Fél kilós sem mendem. Szóval, amit én mutattam, azt hiszem, az van 1 kilós. Na és akkor itt van egy... Ez. És bemegyünk. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. Nem megyek még vissza. A kedvenc szobám. Van, szerszám, kábel. Nothing here. No choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. Ott figyelt a kábel lóg ki a falból. It was baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. Nem, akkor sem megyek még ki. Are you really still in the broom closet?
Standing around doing nothing? Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. Én legálisan fogok durogtatni, csak legyen kész a lencse főzelék. Még csinálom az egy kis tükörtojást is. Az tök jó a lencséhez. Stanley walked past the broom closet. At least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it. De a macskák azok nem igazán allergiásak a durogtatásra, hanem inkább a kutyák. Maybe to you this is somehow its own És még mindig domál. Maybe when you go talk about this with your friends, you'll say, "Oh, did you get the broom closet ending? The broom closet ending was my favorite." I hope your friends find this concerning. És még ott volt a felkiáltójel után az egyes. Édes Isten, ezzel de visszajött a fórumos idők, bazzeg. Really stupid. He probably only got the job because of a family connection. That's how stupid he is. That or with drug money. Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Jézusom. A macskafüle is érzékeny rá. Azt elhiszem, csak talán ők jobban leszarják. Nem tudom. You're dead. You got to this broom closet, explored it a bit, and were just about to leave because there's nothing here, when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed in front of your screen. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose. Most azt hiszem, hogy a játékos összeesett és szólni kéne valakinek. Who happens to be nearby? The person at this computer is dead. They have fallen prey to any number of your countless human physiological vulnerabilities. It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right. When you've done that, just step out into the hallway. És akkor elvileg most kéne kilépni a szobába. A szobából. Second player. It's good to have you on board. I guarantee you can't do any worse than the person who came before you. Igen. És most én visszamegyek. You too? Unbelievable. I'm at the mercy of an entire species of invalids. Perhaps there's a monkey nearby you can hand the controls to. A fish? Fungus? Look, you can hammer out the details. I'm not particularly picky. Annyira hülyének néz minket, hogy még a második játékos is visszamegy a klozetba. Igen? Itt mind? De nem itt? A vödröt hol kell felszedni, arra már nem emlékszem. Nem? Szóval a szegény macskát a... Basszus. Pont jókor jött a Stream Elements. Szóval a szegény macskát mától engedhetnék ki újra, eddig a doki utasítására volt benne, most 2 napig meg a petárda miatt lesz. De ez miattuk van, vagy értük van, jobban mondva. Oké, kimegyünk. Nem? Semmi? Nem, most már meg van sértődve. Na várj, most csak az a kérdés, hogy innentől melyik véget lehet még behozni. Ó, megvan. Oké, megvan, melyik endinget fogjuk behozni. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Azt véletlenül jöttem rá. Zseniális, hogy még annak is. És figyelj, már nem kell kódot beírni, már nyílik az ajtó. Ott az ajtó, menjél már. Ez hihetetlen jó az a játék, de... Ez inkább olyan single player élményként, vagy nem tudom, hogy így izén streamen keresztül mennyire szórakoztató. Vagy vodként. Na. Oké.
Akkor ugyanúgy bemegyünk. Ja, ugrani nem tudok. De... Micsoda? Most jön a következő körben próbálj újra benyitni a raktárba. Valamit te tudsz, de várjál. Nem, a villany mindenképpen oltani kell. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? De nem itt lesz. Hoppá! Plutty. Leestünk. Segítség! Aha! You've made it to the bottom of the mind control facility. Welcome! You see, back when the Stanley Parable first launched in 2013, 10 éves ez a játék egyébként. The mind control facility was a bug that we simply didn't catch during development. And you all sent us lots of photos of it on Twitter and acted very superior about it. Amikor még volt Twitter. Very clever, good for you. Anyway, when it came time to update the game, we knew that we had to do something about this little goof of ours, so here you go. New content. You can call it the bottom of the mind control room ending, if that enhances your perception of the value of these updates. Elismerték, hogy igen, létezik egy hiba, gratulálnak minden. Content, always more content, more content, more. And I'm here to give it to you. I'm here to make it seem like we really covered every nook and cranny of the game, with secrets and Easter eggs. How about this? Várj, de még We lesz wrote a valami. new piece of music just for this section. You Ez az. won't hear it anywhere else in the game. It's a secret that's just for you. That's how special you are. We call this track, Good Job You've Made It to the Bottom of the Mind Control Facility. Well done. Azzeg. Good job, you did it. Good job. 3, 2, 1. Good job, you made it to the bottom of the mind control facility. You jumped on the catwalk. You should have been careful. You should have been careful. It used to be a bug, but now Rendben van, szikla, szia. Jó szórakozást az It Takes Two-hoz. Tessék élvezni. Én is próbáltam Baldur's Gate-et. Chase your dreams. The railings don't mean anything. Good job, you did it. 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 Na, oké, megvan. Ezt az endinget se ismertem. How long was I sitting there? Stanley wondered to himself. Minutes? Days? Centuries? Did something crucial happen while my senses were turned? He made a note to be more careful with time from now on. Igen, és másodumája. Szia, Lipi, hali. When Stanley came to a set of Utolsó two open doors, baloldali he entered the door on his ending left. egyébként, ami most jön. És megint egy olyan ending, ami nem is számítottam rá, hogy ez működhet. Jé. Stanley decided to go. Oh no, not again. I won't be part of this. I'm not going to encourage you. I'm not going to say anything at all. I'm just going to be patient and wait for you to finish whatever it is you enjoy doing so much in this room. Please take your time. Szia, zsemlekutya, közben sikerült legyőznöm a boss-t Warhammer 40k-ban. Ez a good job, you did it. Kicsit úgy vettem, hogy nekem visszalármazsolta a könycseppet, hát akkor szóljon ez a te tiszteletedre. De tudod mit? Szóljon még valami a te tiszteletedre. Igen, most egy kicsit nem alakult át, jól van. Akkor ez zsemlekutyának, aki legyőzte a Warhammer 40k-ból a boss-t. Úgy is van. Good job, you did it! Na. Igen.
Várjál, hogyha én itt erre elmegyek, majd vissza és ide bejövök. Magamra zárom. Na ezzel az ajtóval lehet interaktálni például. Na jó. Menjünk. Nem húzom az időt. Itt mindig ugyanazt mondja, mondjuk nem akarok a voice games-es játékokkal játszani, de az, hogy fogok. És akkor be az irodába. Azt hiszem, ezzel nem fog megváltozni. És akkor lemegyünk. Na! Lidérc megtalálta. Ja, a voice games-re ment, oké. Na várj, és mi, hogyha most visszamegyünk? Vissza is lehet menni. Nope. Never mind. Stanley actually got back into the elevator and went back up. Silly me. Why did Stanley do that when he knew that it would just lead back to his boss's office? Well, that's a great question. I just can't wait to find out. Na. Nincs mit, Zoli. Én köszönöm a jó ötletet. Oké. Várj, most nem lesz nyitva semmi, ugye? Here we are, Stanley. It's your boss's office. Exactly the way it was before you got onto the elevator. It's still just exactly what it is. What a decision you've made to come up here and look at the office again. This has fleshed out the plot of the story in new and fascinating ways I could have never anticipated. It's that keen eye for storytelling that you have, an incisive rapid fire of critical plot points, one after the other, weaving a rich tapestry of uncompromising narrative. Wow! I'm bolted to the edge of my seat. Queen, az... nem tudom, hogy az miért ezer, szerintem az el van cseszve akkor. Egyébként ezek azért vannak 500-ra emelve, mert hogy amikor frissen bekövet valaki, akkor ne az legyen az első dolga, hogy animáltat. De ott szerintem ott valamit elkurtam. Az nem akar 1000 lenni. Akkor nyújtózkodok egyet, figyelj, most így ingyé. Valami megpattant a hátamban. Na várj, most lerakom a kezeimet, összeesek. Nem, jó van. Én is szeret mozogni, te. És nem, kommunikálja a narrátor. Akkor visszamegyünk a lifttel, majd újra föl. Incredible. Now he's getting back into the elevator and going down again. Ladies and gentlemen, how does he keep coming up with all of this? Ez a stílus a narrátornak egyébként az zseniális, de mindig olyan izé lesz, hogy amikor nem azt csináljuk, amit ő akar. Did you think we were going to go forward down the spooky corridor? No. It's time once again to go back up in the elevator. I can't even begin to grapple with what might be up there. Is it the boss's office again? Or what if it's the boss's office this time? The suspense is killing me. Ezt várj, még egy párszor el kell játszani elvileg. Pózban maradtok örökre. A 3 óra után most csinálod ezt először, akkor ezt nyújtanak elég gyenge volt. Pedig azóta csinálom 3 órája? Jézusom, tényleg lassan 3 órája. Akkor átvennék és be tudnám riggelni. Hűe, mi? Ennyi pénzért minimum egy hasvillantós nyújtózkodás kell. Persze, hogyne? Hasvillantós, mi vagyok én? Nem, hát azt a Twitch rám küldi a nude rendőrséget. Oh my god. It's the boss's office. Ez mekkora troll. This absolutely changes everything for me. Give me a time out here for a minute while I process this. Ezt nem láttam még. Ekkora troll ez a pöcs. Okay, I'm ready. I'm prepared to embrace this stunning revelation and to move forward with... No, wait! No! I need more time to process. Még egyszer benyomja.
right. I have fully come to terms with it. I have made space in my worldview for this astonishing new reality. As before, I turn to your expert eye for gripping narrative, Master Stanley. Na, el lettem ismerve. Na, azért nem akartam közbedumálni, mert rájöttem, hogy erre a zenére fogom majd vágni a highlights-ot. Tehát több mint egy év alatt már így összegyűlt egy pár nevetséges mozzanat a streamjeimből, és most már ideje lenne ilyeneket is majd kiadnom. Várjál, biztos, hogy be akarok menni? Milyen szép fizikája van annak a bólogató kacsának. Aha. Nem, semmi. Futás nincs sajnos. Menjünk. Of course. Going back down in the elevator. How did I not anticipate it? I mean, sure, now it's obvious, but you have to understand that 30 seconds ago, this kind of thing had never been attempted before. I had no frame of reference to even anticipate it. That's just how revelatory Stanley's decision-making is. A breath of fresh air in a landscape of storytelling that has grown stale and repetitive. Igen, de nem megyünk ki, visszamegyünk. Már szóra sem érted. You know what? I've just thought of something. Hold on, let's stop for a moment. Don't you realize? It's the anticipation, Stanley. You and I, we have no way of knowing what will be at the top of this elevator, but the suspense, the agony of waiting and anticipating and having to guess, that's the real thrill. Oh, I simply don't want to let that feeling go. It's so precious, so fleeting. Why don't we take this elevator ride nice and slow? There we go. Isn't this so much more exciting? You know, Stanley, it seems like nowadays the only thing that audiences want is to be shocked as loudly and frequently as possible. They want big, explosive moments flung right in their faces from the very moment that things get started. But where's the tension? Where's the trust in the audience to build a slow and nuanced appreciation for the story, the characters? Why aren't we given time to imagine the surprises? To have to think and to anticipate and then to marvel at the eventual reveal. This is storytelling, Stanley. What you and I are doing right now. This is the most exciting narrative to be developed in years. And it's really all because of you. You're the one who took this bold step of revisiting the exact same locations over and over. Truly, I mean it. This is unique and different. It's not like anything else out there. You see, I want stories that surprise me, Stanley. I want to have to think. I want to be engaged and not pandered to. We're being fed such unimaginative drivel all the time, and we all know it, which is why we're so starved for content that makes us feel sharp and vital and alive. That's why people like you so much. Ezek olyan helyek egyébként, amik nincsenek benne a játékban. Mint a Half-Life-ban, amikor megyünk és elmegyünk helyek mellett, azt hiszük, hú, majd itt is fogunk mászkálni, aztán közben soha. Oh, I didn't know when to spring this on you, but, well, I've gathered a little press conference for you, so that you can talk about your work and your storytelling and your life. Yes, I know you're not much for the public eye, but I thought it would especially mean a lot to the people who have been following you from the beginning. They really look up to you, Stanley. I don't know if you realize the impact you have on them. This is the kind of gesture that might leave a tremendous impact on them for the better. Wow. Na, megérte annyiszor fellemászkálni, mennyivel szebb hely. A riggelés, amikor beállítod a T-pose modellt, hogy animálásra alkalmas legyen. Okay, the room where we're holding the press conference should be just around the corner here somewhere. World's healthy human being, all tricks revealed. Ezek a képek. Nem tudom, van egy kurva jó ilyen hangulata ezeknek a termeknek. Lesz még egyébként ilyen All eyes on Stanley, live on stage. Igen, és az rendesen Stanleynek a modellje. Ah, yes, here it is, just through this door. Stage-ról mi mutatja, és ha én visszaadják a lifttel? Nem, azt nem csináljuk meg.
Na. Hol? Aha. Ott a színpad. Are you ready? I've told them you're going to speak a little bit about the nature of surprise in storytelling and what it means to craft a truly unpredictable narrative. Oh, don't worry. You'll do great. Just be yourself and speak from the heart. I'm really proud of you, Stanley. Okay, it looks like they're ready for you. Go get them. Azért a tapéta mutatja egy kicsit, hogy figyelnek. Na, hova menjek? Jó, oda. És... Wow! Ezt nem láttam még. Hú, jó. Elérem és eltartom a beszédem! Nagy mindfuck ez az egész game, igen. Na és akkor le van tudva az összes balajtós ending, most jönnek a jobb oldalasok. Egy pillanat, csak ugye nézem, hogy szépen sorba tudjunk haladni. Ja. Oké, megvan. How long was I sitting there? Stanley wondered to himself. Minutes? Days? Centuries? Did something Itt crucial happen valahol, nem while my itt, senses hanem a were másik teremben vagy az előzőben volt még egy ending. When És akkor... Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Tehát azt mondja, hogy a bal oldali ajtón, de most a jobb oldali ajtón megyünk. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Igen, meg akartunk állni a pihenőszobába. Valószínűleg. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking Most it nézem, all hogy in. 10 órától számolva tényleg a valós időt mutatna az óra, hogy mióta játszunk vele. De nagyjából ilyen fél hétkor kezdtük el a... Yes, really a Stanley Parable előtte ugye a Baldur's Gate 3 demója ment, vagy próbaverziója. Here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Na, menjünk vagy? Kurva jók ezek az effektek, tehát ahhoz képest egy ilyen kis indie játék. Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Na jó, menjünk. Persze azért lépett le mindenki, mert olyan Stanleynek a személyisége, amilyen. Stanley sat around, but at last he'd had enough of the amazing room. Pont elkezdett volna valamit mondani. Open door on his left to get back to business. Na most egyelőre szót fogadunk neki. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Nem. Innen tudja, hogy senki sem kedveli. But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now in order to get back, he needed to go, Na, merre menjek? From here it's, left. Na, arra. Oh, no, it's to the right, my mistake. Jó van, oké. Szórakozzál, tudod kivel. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I thinking? It's clearly... Oh dear, would you hold on for a minute, please? Nézzek a papírokat, hogy merre kéne menni. Now, let's see. We went down right, left, down, left, right. Yep, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. Arra. Ja, jó van. Hopp, hol vagyunk? No. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes.
Okay. Tudom, nem nézek oda. De ott van az a kék monitor még mindig. It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. And this time, suppose we don't wander so far off track, Okay, from the top. Na és akkor most újraindítja az egészet. Micsoda? Ja, várjál. Igen. Ja, igen, megvan, várjál, de ezt még egyszer megcsináljuk. All of his co-workers were gone. What could it mean? Várjál, lehet, hogy ez itt decided to van? go to the meeting room. Perhaps Nem. he had simply missed a memo. Meg azt a befejezést is megcsinálom. Hoppá! When Stanley... Wait. Hoppá! What? Hol a két ajtó? Az megvan, de van még vagy pár I még azon definitely kívül. restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Oh, did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or... Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay then. It's an adventure. Na, Come, Stanley. Let's mehetünk akármerre. find the story. Eszmetlen pályatervezés, ezt figyeljétek most, hogy így hogy néz ki a terep, és akkor egyszer csak ilyen saját magába visszakanyarodó folyósoknak a tömkelege. Hogy itt még nem, de majd lesz majd olyan is. Igen, menjünk arra. I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely jól was a kitaláltunk. story here before. Do we need to restart the game again? Nem I kell. find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again. Most ha félek tovább menni, mert félek, hogy elnyomom. Okay, let's give it a shot. Why not? És de újraindítja. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply Jó, missed akkor a menjünk memo. arra tovább, amerre ő. Opsi. Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? Vissza a másik irányba. Aha! I knew Aha, we'd missed something. megváltozott a terep. The story. Here it comes. Na, itt van a magába visszaforduló folyósó. No, wait, never Hoppá, mind. Not the zsákutca. story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. Ajaj, hova jutottunk? Now this... Well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. Is that correct? Do you remember, Stanley? Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this? You win! Congratulations! I know you put in a lot of hard work, and it really paid off, so good job. Oh no. Úristen, lidérc. I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay, I'm getting weirded out by whatever this place is. I don't care what might happen this time, I have to restart. Van tengeri, Himalája, meg folyósó is.